Üdvözlök mindenkit! 2024. augusztus 21-e, szerda van. Balaton-Szentgyörgy állomás, 16 óra 22 perc. A 854-es számú Tópart Intercity vonat gázolás miatt flörtel van kiadva. Ráadásul dupla flörtel. Igazi kuriózum, Nagykanizsáig flört fog lemenni. Érkezik a 001-es flört, mögötte talán a 011-es, viszont az utóbbit Balaton-Szentgyörgyön leakasztották. És 16 óra 36 perckor elindultunk Balaton-Szentgyörgyről Nagykanizsa felé. Éppen Mária hullámtelepen filmeztünk, mikor viccelődtem, hogy milyen jó lenne Nagykanizsán flörtöt látni. Erre barátom mondja, hogy most a Tópart Intercity-n flört lesz. Azonnal megragadtam az alkalmat, és mihamarabb Balaton-Szentgyörgyre tekertem biciklivel. Tizenhat óra 40 perc, indulunk Vörsről Zalakomár felé. Nagyon furcsa érzés volt ezen a vonalon flörttel száguldani, hiszen erre még soha nem járt. Pedig el tudnám képzelni a vonalon egy Balaton-Szentgyörgy Nagykanizsa, vagy esetleg egy Balaton-Szentgyörgy Gyékényes viszonylaton. És akkor lenne egy átszállás nélküli, közvetlen vonat a két tó között. És ez a járat lehetne egy kora reggeli, vagy esetleg egy késő esti bagoly vonat is. Vagy esetleg a Nagykanizsa-Dombóvár, vagy a Nagykanizsa Gyékényes viszonylatú szilis ingákat le lehetne cserélni flörtökre. Hiszen mégiscsak kellemesebb felszállni egy légkondis motorvonatra 36 fokban, mint egy halberstadtis ingára. 16 óra 46 perc, áthaladunk Sávai megállóhelyen, ahol 2021. június 19-i üzemkezdettel megszűnt a személyforgalom.
16 óra 55 perc, érkezünk Zalakomár állomásra. Itt nem volt felszálló utas, csak leszálló. És akkor beszéljünk is egy kicsit, hogy ez miért is olyan nagy ritkaság ezen a vonalon. Mivel a Nagykanizsa Balaton-Szentgyörgy vonal mocsaras vidékre épült, így a vasútvonal eléggé rossz állapotban van. És valószínűleg ezért nem járnak ezek a modern motorvonatok ezen a szakaszon. Legnagyobb tudomásom szerint Flirt utoljára 2022-ben járt Nagykanizsán, akkor is a vasúti dolgozók oktatása miatt. Tizenhét óra 1 perc, érkezünk Zala-Szentjakab állomásra 35 perc késéssel. És 17 óra 3 perckor indultunk tovább 36 perc késéssel. Egyébként ez az egy egység Flirt nagyon tele volt, így szerintem azt a másik egységet nem kellett volna Balaton-Szentgyörgyön leakasztani, simán lemehetett volna a Nagykanizsáig. Ráadásul ebben az egyben is le volt zárva a WC, mivel nem működött. Én nem nagyon szeretem a flörtöket, hiszen én már nagyon unom, annyit videóztam belőlük, már mindenhol ezek vannak, viszont a 30-as vonal ezen részén nagyon szívesen filmezném, és kíváncsi leszek, hogy ezen a szakaszon mikor fog közlekedni menetrend szerint. Tizenhét óra 11 perc, áthaladunk Nagyrécse vasútállomáson, ahol szintén a 2021-es június 19-i üzemkezdettel végleg megszűnt a vasúti személyforgalom. A személyvonatok megállás nélkül áthaladnak. Thank you.
17 óra 17 perc, érkezünk Nagykanizsa végállomásra 34 perc késéssel. Nagykanizsa vasútállomás első vágányára járunk be. Tizenhét óra 21 perc, érkezik a 13 percet késő 8903-as számú Pannonia Interregio vonat Pécsről. Az Interregio érkezése után kiállt tárolóra, majd 21 óra 30 perckor indult S35-ös Bagoly vonattal Budapest déli pályaudvarra. Ez pedig már vonatok Magyarországon felvétele. Innen is köszönöm neki. Köszönöm, hogy megnéztétek, legyen szép napotok, sziasztok!